1849. áprilisában a református kollégiumban ülésezett az akkori magyar kormány, és ugye akkor abban az időben, április 14-én egész pontosan elfogadták a függetlenségi nyilatkozatot, ami egy nagyon nagy történelmi döntés volt magyar nemzetünk életében, hiszen először mondták ki azt, hogy Magyarország egy szabad, független állam, amelynek önálló kormánya van, amely önálló döntésekre jogosult a magyar nép életében, a magyar nép érdekében, és ugye a kollégiumban volt ez az országgyűlés, de olyan sokan akarták hallani ezt a nyilatkozatot, amely akkor ott elfogadásra került, hogy a kormány végül úgy döntött, hogy átvonul ide a nagy templomba, és végül itt hirdették ki ezt a nyilatkozatot, itt hangzottak el, a nyilatkozatba foglaltak, és ezért is kaptuk meg 2013-ban eme nagy jelentőségű történelmi esemény miatt a Nemzeti Emlékhely címet. És ugye Minden egyes alkalommal, amikor megrendezzük a Nemzeti Emlékhelyek napját, erre az eseményre emlékezünk, illetve ezt szeretnénk megmutatni az ide érkezőknek, ide látogatóknak, különösképpen is fókuszálva erre a történelmi eseményre, történésre. Ugye eleve van a nagy templomban egy kiállítóhely, az úgynevezett Kossuth kiállítóhely, ahol Kossuthnak a személyes tárgyait lehet megtalálni, és ugye a legemblematikusabb Kossuth relikvia, a Kossuth szék, amely itt található, és ugye a hagyomány szerint ebben a székben foglalt helyet Kossuth Lajos, amikor ezt a függetlenségi nyilatkozatot kihirdették itt a nagy templomban, aminek egyébként elkészítettük a mását is, tehát bárki kipróbálhatja, milyen érzés is volt akkor a kormányzónak abban a székben helyet foglalni. Az Emlékhelyek napja kapcsán már elhangzott, hogy rendkívül nagy szerepe volt a 48-49-es események idején a kollégiumnak. Én ezen túl arra hívnám fel a figyelmet, ami programainkban szerepel, hogy milyen egyéb tárgyi, szellemi örökséggel rendelkezik ez az intézmény. A kollégiumban két sétát kínálunk fel az érdeklődők számára. Az egyiket, amely délelőtt lesz, tehát 11-én délelőtt 10 órától, a Debrecen, a Reformáció városa, kultúrtörténeti, művelős történeti séta címmel tartjuk meg. Ekkor megemlékezünk a Kálvin tér régi református épületeiről, és lehetőség van arra, hogy a látogatók megtekintsék az 1567-es zsinatnak helyet adó imatermet is. Ezen túl a sétát vezető dr. Olá Róbert tudományos igazgató helyettes a nagykönyvtárban be fog mutatni több olyan könyvet, amely a 16.-17. századi magyarsághoz, magyarországi reformációhoz kapcsolódik. A hagyományokhoz híven az orgonajáték nem maradhat el az Emlékhelyek napján, hiszen a látogatóknak egyik kedvence itt a nagy templomban a gyönyörű orgonánk. Sepsi Károly orgonaművész úr fogja megszólaltatni a csodálatos hangszert, és kifejezetten olyan zeneműveket választott, melyek a 19. századból többségében magyar zeneszerzők művei, így is ez a forradalmi hangulat még a zenében is megelevenedjen.